Rudolf Steiner GA 143. Második gyakorlat, a kézírás megváltoztatása. Lépjünk tovább egy másik dologhoz, ami látszólag megint csak apró dolog, de mégis rendkívül fontos. Tudják, hogy amit fizikai testnek és étertestnek nevezünk, az emberi lényben közvetlenül határos egymással. Az étertest közvetlenül kapcsolódik a fizikai testhez, azaz bensőségesen áthatják egymást. Nos, napjainkban megfigyelhetünk egy olyan sajátosságot, amely egyáltalán nem ritka, meglétéről azok az emberek, akiknél megfigyelhető, legtöbbször nem is tehetnek. Ha ezt a megfigyelést elvégezzük, és egészséges együttérző lelket hordozunk a kebelünkben, akkor részvétet fogunk érezni éppen azon emberek iránt, akikről ilyen megfigyelést tehetünk. Vagy nem láttak még soha például hivatalnokot postai pultnál ülve, vagy más sokat író embert, akik nagyon furcsa mozdulatokat tesznek, mielőtt leírnának egy betűt, a tollal először a levegőbe futamodnak neki, mielőtt elkezdenének írni. Nem is kell idáig fajulni ennek, mert amikor az emberek ilyesmiket csinálnak munkavégzés közben, már is hajlamossá válnak erre a kellemetlen állapotra. És ez állandósulhat, figyeljék csak meg, hogy amikor az emberek írnak, akkor először is minden egyes vonásnak nekiveselkednek, és valójában szaggatva írnak, nem egyenletesen fel és le, hanem szaggatottan. Ez látszik azokon az iratokon, amelyek így íródtak, ez látszik. Egy ilyen állapotot már most a szellemtudomány felismeréseiből a következőképpen tudnánk megérteni. A teljesen egészséges, a fizikai és étertest viszonylatában egészséges ember esetében az étertestnek, amelyet az asztráltest irányít, mindig abszolút képesnek kell lennie arra, hogy beavatkozzon a fizikai testbe, és a fizikai testnek mindenhol, minden mozgásában képesnek kell lennie arra, hogy az étertestet szolgálja és eszköze legyen. Ha a fizikai test a maga részéről olyan mozgásokat végez, amelyek túlmutatnak azon, amit a lélek valójában akarhat, amit az éter és az asztráltest akar, akkor az egy egészségtelen állapot, a fizikai test túlsúlyban van az étertesttel szemben. Mindazoknál, akiknél az imént ecsetelt állapot áll fenn, az étertest gyengeségével van dolgunk, amely abban áll, hogy az étertest már nem képes teljesen irányítani a fizikai testet. Okkult értelemben minden görcsös állapotnak ez az étertest és fizikai test közötti viszony az alapja. A görcsök alapvetően azzal a ténnyel függnek össze, hogy az étertest kevesebb uralmat gyakorol a fizikai test felett, mint amennyit gyakorolnia kellene, ezért a fizikai test uralkodik, és önállóan hajt végre mindenféle mozgást, míg a lény tagjai tekintetében egészséges ember mozdulatai az éteri asztrális test akaratának vannak alárendelve. Amennyiben ez az állapot még nem uralkodott el túlságosan az emberen, úgy ismét van lehetőség, hogy segítsünk rajta, ismét az okkult tényeket kell számba venni. Azt kell számításba venni, hogy magát az étertestet kell megerősíteni. Bizonyos mértékig hinni kell az étertest létezésében és megerősítésének képességében. Tételezzék fel, hogy egy szegény ember tényleg olyan mértékben tönkretette magát, hogy állandóan az ujjaival babrál, mielőtt megkísérli ezt vagy azt a betűt leírni. Ekkor minden esetre jó lesz, ha azt tanácsoljuk az illetőnek, igen, vegyél ki szabadságot, írj egy ideig kevesebbet, és akkor majd túlteszed magad az ilyesmin. De ez a tanács csak féltanács, mert sokkal többet tehetnénk, ha ezzel egyidejűleg a tanács második részét is hozzáfűznénk, ha ezt tanácsolnánk neki. Továbbá igyekezz, törekedj arra anélkül, hogy megerőltetnéd magad, napi 4 vagy fél óra is elég, hogy más írást alkalmazz. Változtasd meg az írásod, hogy rákényszerülj arra, hogy ne gépiesen írj, mint eddig, hanem figyelj rá, hogy hogyan formálod a betűket. Mondjuk, amíg az F-et általában így írod, most dőltebben, és teljesen más formában írd, úgy, hogy figyelni kényszerülj. Szoktasd magad hozzá, hogy gondosan rajzold a betűket.
Ha a szellemi megismerés szélesebb körben elterjedne, akkor, amint ez a szegény ember visszatérne a nyaralásból, ahol más íráshoz szoktatta magát, az igazgatók nem így szólnának. Micsoda bolondos fickó, vagy teljesen más kézírásod van. Egy antropozófus főnök belátná, hogy ez egy lényeges gyógymód. Amikor ugyanis az ember megváltoztatja az írását, akkor kénytelen figyelmet fordítani arra, amit csinál, és figyelemmel lenni arra, amit teszünk, mindig azt jelenti, hogy a legbelsőbb lény magunkat bensőséges kapcsolatba hozzuk a tetteinkkel. Minden, ami a legbensőbb lény magunkat összekapcsolja a tetteinkkel, erősíti az éter vagy élettestünket, és ennek következtében egészségesebb emberekké válunk. És még az sem lenne egyáltalán ostobaság, ha az oktatásban és az iskolában már ifjúkortól kezdve tervezetten törekednénk az étertest megerősítésére. Az antropozófiának már ma indítványoznia kell azt, ami még hosszú ideig nem fog megvalósulni, mert az antropozófia a nevelést irányító mérvadó tényezők körében még sokáig bolondság számba fog menni. De nem baj. Tegyük fel, hogy a gyerekeket írás-tanulás közben először is megtanítanánk egy bizonyos írásmódra, majd ügyelnénk arra, hogy miután már néhány évig így írtak, akkor csak úgy ok nélkül megváltoztassák az írásuk jellegét, ekképpen az íráskép megváltozása és a fokozott figyelem, amit erre fordítani kell, rendkívül erősítő hatással lenne a fejlődő étertestre, és ezeknél az embereknél későbbi életük során kevesebbszer lépne fel ideges állapot. Láthatják tehát, hogy az ember igenis tehet valamit az életben, azért, hogy megerősítse az éter vagy élettestét, és ez rendkívüli fontossággal bír, ugyanis éppen az étertest vagy élettest gyengesége az, ami számos igazán egészségtelen helyzetet okoz napjainkban. Még azt is mondhatjuk, mert valóban nem túlzás ezt mondani, hogy a betegségek bizonyos formái, amelyeket olyan dolgok okozhatnak, amik ellen eleinte semmit sem lehet tenni, teljesen másképp alakulnának, ha az étertest erősebb lenne, mint a jelenlegi embert jellemző legyengült étertesttel. Ezzel már is rámutattunk arra, amit úgy hívnak, hogy az étertest megmunkálása. Valamire, amit tagadunk, ami nincs, arra nem lehet gyakorlatokat alkalmazni. Bemutatjuk bizonyos gyakorlatok étertestre való hatását, alkalmazásának hasznosságát, tehát bemutatjuk bizonyos gyakorlatok étertestre való alkalmazásának hasznosságát, és bebizonyítjuk ezek hatékonyságát, és ezzel mutatjuk meg, hogy létezik olyasmi, mint az étertest. Az élet mindenütt a megfelelő bizonyítékokkal igazolja vissza mindazt, amit az antropozófia nyújthat.